Azért még azt mondta senkinek. Senki. Beálltuk és raktuk. Ángya volt magának a kósbögé. Ángya. Mi ez a pikobrába ott volt a Ez az elég. használható? Persze. Na majd látod. Na Robinak még fogsz mondani, azt találsz. Tehát az most én nem állandó dolgozom, tényleg. Legfeljebb nem kívül többet dolgozni. Mit fogunk mondani? És mit fogunk mondani? Hát miért vagy? Ángyod. Szigorú? Jó, szóval a Pisti van? Azt tudja. De most akkor Berecki. Berecki Géza. Tacibát kell valamit találni, tudós. Mit? Hát. Mit? Hát valamit találni. De most mit? Hát hogy jut haza vagy? Hát faszul kell. Azt mit trinkel? Márk hazadó. Feküdj fel ide aludni, azt mikor reggel megyünk. Ez ki az a kabát, Márk, nem tudod? Az ki az a kabát? Hogy került a sarokba? Rádolja úgy a rízok egy kilót hónalba. Ready to live. Hát faszom. Ide feküdj fel, Laci. Ide, azt reggel megyünk együtt azon. Gyere Laci, már fel. Most nem mindenki Most nem a földön aludjál. Elígy a főt. Na, hagyj fektessünk oda, mert ne a földön feküdjél. Szerintem Robi kész. Hát az Robi mit fog csinálni? Robi nem- Semmit. Nem rúgod. Ki se fizet. Tőlem. Hát az az egy... Hát az viszont... Robi sokat jó ott, Az most biztos sokat jó ott sok. Robi. Robi is rottyon, már ne aludjál. Azért nem aludjál. Most együtt érzed. Csak azért mondta, hogy menjen haza, mert ő van. Mert ő is rosszan. Hát egy kicsit. Komoly. Lehessen lesz kapta gombát is. Ángyol, Andi, egy kicsit. Itt a gombod, Laci. Ángyol. Hol lesz amúgy Laci bácsi? Mondóra. De hogyan dolgod? Londonban. Nem. 24-esen majd megyünk a vizé felé, Csemetre Ott felé. a Bergát néztem. Elígy a földtől. Na hol a Laci, melyik utca az? Azt mondja, hát így a föld, milyen film? Búzi. Bekanyarásztál? Nagy Zoli Búzi. Az a betű. Hol az a kutya? Az a kutya. Na azt mondja, na melyik utcának? Ott Ondóron. Nem is Kalikó ott. fele? Ott a... Azt hát 24-esen jársz. Hallod? 24-esen jársz. Húzd le, hogy a ballat Van ez a szád, meg a hülye. Hát ez nem baj, van egy gigás kártyát. Úgy veszi fel, hogy múlva felvettem 10 Az percet, a 180 betű. meg a legjobb. Laci bácsi, hol laksz, azt mondjad már. Na, elviszel hozzá? Elviszlek, mondjad hol laksz. Ügy, bazd meg, várjál már, mert izé mit van? Ki? Nairobi. Megmondod, nem fizeti ki a mai melódot. Nairobi. Azt mondta. Azt mondta, nem azt mondta, csak azt mondom, hogy nem fogja kifizetni. A vizét ő nem támogatja az írászatot. Az enyémet se támogatta a fórumban, bassza. Komoly. De én jobban beálltam. Balnának nem csak annyit mondott volna, menjél haza, jú, Komoly. meg is verte De volna. azt mondom, mondom, ide feküdj fel, mondom, nem lesz jó a Tudod, mikor föld. meg pénzt? Kell a geci. Akkor valamit kezdjél. Fel fogsz fázni, hogy beteg is leszel hónapra. Hogy jössz dolgozni? Hogy jön a geci? Figyelj, akkor Elígy a földtű. Nairobi? Nairobi nem fizet. Elígy a földtű. Hát nem tudom, majd megbeszéljed vele. Megbeszélve. Laci bácsi, gyere, feküdj fel ide, jobb is. Fekszik el a geci. 50-50 van, most így fogsz aludni? Itt a geciben. De jó nadrágod van, Laci Feküdj. bácsi. És Flórának benyomnád a bűrt? Kinek? Flórának. Andinak? Hozzunk Anitának. egy kúrát neked, vagy mit? Aludjál. Dik ott van a sarokban, cucc, az Laci bácsi, az nem a tiéd? Az nem a tiéd, az a kabát. Még. Mi ott van, beledugtad a kezed. Gyere már a geciben. Szóval gyere így a földtű. Elvitt a Bergát Az nem a film, az foghatja. Hát ki a geci? Ki a geci? Nem tudom, de nem a tiéd. Bergát írta. Nem a tiéd. Ki? Áldja meg, vagy ki? Áldja meg, vagy ki? Nairobi! Tudod, ott van a sarokban, Nairobi. Laci bácsi, tudod, ott van a sarokban. Ott van a Korásszak. geci.
A legjobb nem a buli. Nem meg, de nézd meg mekkora hát. Figyelj, lehet a pont az övé. Lehet a Peti pont, de az olyan vádol. Perget tiszta Peti neve? Azt mondja, erítja felüttű. Az igen, már 5,5 perc. Én! Mikor voltam mellénk közül? Az a kutya! Segít keresztül a víz! Nem megy. Arra már nem emlékszel. Hogy néz haza te? Hogy a geci? Gondolkodj, beszélünk az első bokorba. De hogy került ide a sarokba? A Robi mikor be pont itt ült. Jó. Na, Robi. Fándjod! Feküdj már! Szigorú? Laci bácsi, szigorú? Szigorúság. Legyél már ide, hallod? Még nyugodtan. Van, segíts ránk meg a változat. Segíts már. Nem segítek majd. Segítek én, Laci Feküdj már. már, Nem, megyünk be. De miért mész? Mi az, hogy hülye vagy? És hogy mész? Hát, mint a geci. Kinőtted azt a kabátot, Laci bácsi. Az nem Mati. Na még a mellényt is viszi haza. Hát csak van kabátja, nincs itt kabát. Ágyat hoztam, hogy Perget tiszta betűleve. Az nem a szekabát. Te buzi vagy. Az nem a tiéd öreg. Nagy Zoli, te buzi vagy. Milyen szín volt? Laci, de most miért haragszik ránk amúgy? Hát segíteni akarunk. Feküdj már le, Laci bácsi, majd Feküdj, de hazamész. segíteni akarunk, hidd Na. el. Ingyen dolgoztál, ma lefekszel ide. Ott a kabát! Az a puló. Erítja felüttű. Az a pi. Feküdj már le! Laci bácsi, feküdj már le. Feküdj. Na. De most így mész haza? Az igen, hogy minden egybe a szatyolva. A telgát tészta ott van? Már csomagoltál? Vagy mit csináltál? Söröd van? Ez Söröd van? van buzi. Keresel az buzi? Van söröd? Van. Hozom egy sör? Nem hozok, már így szerintem Laci bácsi. Nem ingyen van. Ki kell fizetni. Laci bácsi! Igen? Feküdj már, azt mondom, ugye. Fekszik van. Robi se lesz dúlci, aki jó nyolc, azt akkor megkérdezed, hogy kifizetem. Fú, te fingottál. Én fingottam, de Dögölj meg jó, ezt geci. Te gyújts egy cigit belőle, nagyon rosszul vagyok. Na, feküdj már le, most mit csinálsz? Ne legyél már hülye. Hülye vagy. Ahol Laci bátyja. Miért vagy ilyen? Fú, de szart, hogy van balra dögölj. Beszavasnál? Beszart a dögölj. Fingottal. Na, Laci bácsi, még ott alul van szatyol. picit még akkor üljél le. Ott legalább. Ugye, Bergi Pistának elveszi a cipőit. Azt mondja Bergi Pist. Hallod? Üljél le, Laci bácsi. Laci bácsi néger? Igen? Igen. Hát királyság. Néger vagy Laci bácsi? Igen vagy. Robi jó fej, ezt nem fizet ki. Lassan menni kéne ki a plaza, Robi meg fog baszni. Akkor azért menjünk.